Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra itt a csatornámon. Ebben a kis rövid videóban szeretném nektek megmutatni, hogy hogyan mentettem meg a gyermekeim néhány ruhadarabját. Előre szeretném leszögezni, hogy ez a videó nem éppen úgy sikerült, ahogy szerettem volna. Egyrészt nem jól voltak beállítva a kamerámon a beállítások, és egy kicsit másabb a képi anyag, illetve sietnem kellett, tehát ezeket az öltéseket, amiket be fogok nektek mutatni, lehet sokkal szebben, precízebben kivitelezni, részletesebben, részletgazdagabban, de én most csak azt szerettem volna elnagyolva megmutatni nektek ebben a videóban, hogy nem feltétlenül muszáj kidobni még azokat a ruhadarabokat sem, amiket már menthetetlennek találunk, mert voltak olyan darabok, amiket olyan szinten sikerült rendbehozni, hogy még akár óvodába is vissza rá tudom adni a gyermekre. Az első egy olyan ruhadarab, ahol az eredeti varrás bomlott meg. Ebben az esetben nagyon-nagyon könnyű a dolgunk, hiszen csak össze kell öltenünk, azt megmutatom nektek, hogy hogyan. Ahogy mutattam nektek, egy olyan részen indulunk, ahol még megvan az eredeti varrás, aztán a képen látható öltésekkel dolgozunk, és igyekezzünk mindig a már meglévő tűnyomokban haladni, és mindjárt meg fogjátok látni, hogy mennyire egyszerű az egész. Utána már csak annyi, hogy összehúzzuk az egészet, hátul eldolgozzuk, és készen is vagyunk. Ezekben az esetekben a legkönnyebb a dolgunk, nyilvánvalóan ezeket meg lehet oldani varógéppel is, de ebben a videóban kimondottan olyan anyukáknak szeretnék segíteni, akik nem rendelkeznek varógéppel. A következő az egy kikoptatott térdű nadrág. Na most azt szeretném elmondani nektek, hogy ezeket a befoltozott nadrágokat már nem adom rájuk a gyerekeimre az iskolába vagy az óvodába, ezek már itthoni ruhadarabként szolgálnak, itthon is már inkább ilyen kinti játszósként. Viszont semmiképpen sem szerettem volna még le sem vágni egy-egy nadrágot, mert amikor még menthető és még jó a gyermekre a hossza, akkor szeretem megmenteni. Itt zsáköltésekkel haladunk, amit sajnos nem narráltam, de majd lesz egy másik ruhadarab, például mint ennél a pulcsinál is, viszont ez már inkább egy hímzésre fog emlékeztetni, de mivel az előbb vékonyabb cérnával dolgoztunk, nem annyira domborodik ki, de ugyanilyen öltésekkel dolgozunk. Először egy vonalban dolgozunk, mint hogyha hímeznénk a pulcsit, de nem muszáj nagyon sűrű öltéseket csinálni, hiszen zsáköltésbe, vagy mint amikor a pitének a tetejére fonjuk meg a kis csíkokat, na hát ezt is ugyanúgy kell csinálni. Én úgy szoktam, hogy amikor már egy irányba megcsináltam az öltéseket, akkor a következő irányból a tűnek a fokával szoktam visszafelé haladni, mert sokkal egyszerűbben lehet vele így dolgozni, nem akadozik bele a cérnába a tűnek a hegye, így ahogy most mutatom nektek, és csinálunk rá egy kis foltot. Nyilván ez is már csak itthoni felső lesz, de szerintem még így is nagyon megéri foglalkozni vele, mert nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de nekem egy-egy gyermekem szinte képtelen vigyázni a ruháira, ha nem tudom, mit csinálok, ha nem tudom, hogy könyörgöm neki, akkor sem. Ez lehet ilyen velük született adottság. Egyébként, hogyha olyan felsővel dolgoztok, vagy ruhadarabbal, ahol mondjuk semmilyen minta nincs, akkor egész egyszerűen az ilyen lyukakat el lehet fedni úgy is, hogy akár több ilyen kis mintát hímeztek a felsőre, vagy arra, amire, és olyan, mintha direkt olyan mintás lenne. Vannak olyan ruhadarabok viszont, amit már tényleg nem lehet megmenteni, olyan formában, hogy foltozzuk. Ebben az esetben természetesen én is leszoktam vágni, felszegem rövid nadrágnak. Ennél a nadrágnál az volt a felvételnek az apropója, hogy mutassam meg nektek azt, hogy hogyan tudtok varógép nélkül úgy eldolgozni széleket, hogy az láthatatlan legyen, ne legyen csúnya, és ezt a varrás típust egyébként, ha jól tudom, fércelésnek nevezik, és nem is nagyon szokták önálló öltésként használni. Általában a varógéppel varrás előtt szokták felszegni vele, felfércelni a ruháknak az alját, viszont hogyha ügyesek vagytok és precízen dolgoztok,
akkor önálló öltésként is szerintem simán megállja a helyét. Először is bemértem a nadrágot, levágtam, aztán rögzítettem gombostűvel mindkét oldalon. Na most én itt csak az egyik oldalon fogom nektek megmutatni, mert nekem van varógépem, és én utána nyilván felvarom varógéppel, de egyébként úgy szoktuk az ilyet csinálni, hogy előbb a felső anyagon önmagában szúrjuk át, és aztán viszont a felhajtott részt varjuk át. Na most ez nem tudom mennyire érthető, de próbáljátok meg kikövetkeztetni a képi anyagból, a felvételekből. A lényeg az, hogy minél kisebb területet szúrjunk át a színéről, hogy ez egy úgymond láthatatlan öltés legyen, ezt mindjárt fogjátok is látni, hogy tényleg nem látszik, és hogyha megfelelő színű cérnát tudtok és sikerül választani, akkor viszont tényleg teljesen láthatatlan lesz. És egyébként tud ez tartós is lenni, hogyha erős cérnát használtok, de ez ennyiből áll. Felvartátok, levasaljátok, és készen is van. Ez tényleg nagyon egy egyszerű módja a nadrágok felhajtásának, hogyha nincs otthon varógépetek. A következő egy olyan nadrág lesz, amin nem tudom, hogy keletkezett ez a folt, ez a fakulás, ez több mint valószínű, hogy az én hibámból valahogy ott összekeveredett a fehér foltisztítós ruhákkal, vagy nem tudom, de a lényeg az, hogy ott valami kiszívta, és arra gondoltam, hogy hímzek rá egy maci fejet, mert szerintem ez a barna színhez illeni fog, ráadásul a kisfiam, aki ez a nadrág maci csoportos az oviban, és előbb megrajzoltam egy textilfilccel, aztán nem lett jó a közepe, meg amúgy is olyan jó a rajztudásom, hogy inkább ne is beszéljünk róla, tehát nem tudok szépen rajzolni, de mindegy, megteszi, és aztán szimplán kihímeztem. Itt is megfelelő színű cérnát választunk, én kétféle barnával dolgoztam, a nagyobb rész az világos lett, és a füle meg a kis orr közepe, vagy nem tudom, minek lehet azt nevezni. A pici arc része a medvének pedig sötét barna, nyilván az orra meg a szeme fekete, és hát ez egy egyszerű hímzés, öltés, ezen annyira nagyon nem lehet sok mindent magyarázni, a lényeg az, hogy jó sűrűn öltsétek. Én előbb nagyjából csináltam ilyen öltéseket, mert úgy könnyebb kitölteni egy-egy részt, mint sem körbefelé menni és úgy arányosítani, de hát ez rátok van bízva. És amikor megvagyunk, és most nézem, hogy a fülének a közepe akart sötét lenni, de végül is nem lett az, na mindegy, akkor jöhet a kisebbik rész, és én itt telibe bevartam, aztán utána meg ráöltöttem a fekete cérnával a száját meg az orrát. Egyébként ez nem nehéz szerintem, ezek a legegyszerűbb hímzőöltések. Ettől vannak sokkal-sokkal bonyolultabbak is, de hát ez nyilván egy másik videó téma lenne. De hát találtok már nagyon-nagyon sok oktató videót arról, hogy milyen hímzőöltések vannak, és milyennel érdemes kezdeni, ha mondjuk még soha nem csináltátok. És hát ilyen macika lett. A nadrágon nekem talán ez a kedvencem az összes megjavított ruhadarab közül. Ez egy olyan nadrág volt, amin már tényleg nagyon-nagyon sok sérülés keletkezett, de még mindig úgy voltam vele, hogy még itthon kinti játszósnak a szombati napokon, amikor tényleg nem néznek oda neki, hogy mit csinálnak, fetrengnek a földön, meg ugrálnak, meg térden csúsznak, arra még tökéletes lesz, és mivel ennek is a hossza még jó, ezt is igyekeztem ilyen zsáköltéssel, keresztöltésekkel bedolgozni, foltot varni rá. Ezt egyébként úgy csinálom, ahogy a zoknikat is szokták foltozni, bár én azokat pont nem szoktam, mert a zokni az tényleg olyan, ami annyira nagyon-nagyon gyorsan tönkre megy, hogy azt nem győzném foltozgatni, ráadásul szerintem tök kényelmetlen tud lenni,
hogyha foltozott zoknit veszel fel, és ráadásul pont a nagylábújadhoz esik az a folt, úgyhogy azzal nem nagyon szoktam foglalkozni, főleg nem a gyerekzoknikkal. Azt bevallom őszintén, hogy mivel régebben eltettem, mert úgy gondoltam, hogy majd újra hasznosítom, hát soha nem hasznosítottam újra, maximum babaruha készült belőle, de mostanában már az sem, ezért én azt ki szoktam dobni. A lányomnak a melegítő nadrágján is szintén volt, vagy 3 ilyen folt, oda ilyen egyszerű kis csillagokat hímeztem. Ez is nagyon-nagyon egyszerűen megvan, és elfedi a kis pici lyukakat, és annyira nem is feltűnő a fekete nadrágon, ráadásul nem pont a térdén volt, hanem a térde alatt, és hát ennyire érkeztem, így körülbelül 1 óra hossza volt, mire ezt mindet megcsináltam, és hát láthatjátok így a nadrágon is, hogy tényleg láthatatlan az az öltés. Ahol a gombostű benne volt hagyva, az azért volt, mert mondtam nektek, hogy az még varógéppel fel lesz varva, és szerintem ez így nagyon-nagyon szép, hogy nem látszik semmi. Itt még maradt egy picike halvány fakulás, de szerintem az már nem annyira feltűnő, mint a maci fejhelyén, ami volt, és ma pont ebben a nadrágban ment a gyermekem az óvodába. Aztán ott van még a felső, aminek ki volt a varrás mentén bomolva. Szerintem ez is teljesen jól sikerült, és nem látszik, hogy az kézzel lett varva. És egyébként az ilyen színszé, meg ilyen fast fashion ruháknak tényleg nagyon silány minőségű a varrása, és nagyon-nagyon sokszor megbomlik a varrásnál az anyag. Ezt nem is mutattam nektek, hogy ez az én új leggingsem, amit én is sikeresen beakasztottam valahová, és bevartam. Ezek nem túl szépen sikerültek, ezek a foltvarrások, de mindegy, megmutatom nektek ezt is, mert tényleg nagyon-nagyon siettem, és hát itt vannak a lányom melegítő nadrágján a csillagok is, amik egyébként a videón sokkal feltűnőbbek, de amúgy felvéve meg egyáltalán nem látszanak, hát valószínűleg ő is már ezt csak itthon fogja viselni, de mint mondtam, nekünk ez erre teljesen megfelelő, én ezzel teljesen meg vagyok így, meg a gyermekeim is, úgyhogy ez ilyen. És hogyha nem lett volna a dínó rajta ezen a pulcsin, akkor lehet, hogy még több ilyen kis foltot rávarok, de nem akartam az időt se tölteni, szerintem azzal nincsen semmi gond, hogyha valami meg van varva, vagy be van javítva, a lényeg az, hogy szakadt ne legyen. Úgyhogy köszönöm nektek, hogy velem tartottatok ebben a videóban, ne haragudjatok, hogyha nem teljesen látszanak az öltéseknek a kivitelezései, én igyekeztem, de tényleg nem úgy sikerült most ez a videó, hogy szerettem volna, de nem akartam, hogy feleslegesen dolgozzak vele, tehát már megosztottam veletek, hát ha valaki így is profitálni tud valamit belőle. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk egy következő videómban, addig is puszilok mindenkit, és jó varrást! Sziasztok!